Na, sziasztok srácok! Ebben a videómban egy kérdez-felelek sorozatot indítanék el. A kérdéseket kommentbe várom, és kezdjük is. Régebben kérdeztétek, hogy hány éves vagyok. Nos, én 14 éves vagyok, és még azt is kérdeztétek, hogy mivel veszek fel videót. A videót Bandicam-mel vagy Frapszel veszem fel, a képeimet Pizappal vagy Photoshoppal szerkeztem, a videót Sony Vegas-szal és nem, csak Sony Vegas-szal csinálgatom, még valamikor. Mi volt még? Azt is kérdeztétek, hogy milyen a PC-m. Nos, a videókártyám egy Nvidia GeForce 9600 1 GB-os, elég jó kártya. A gépemben van 3,5 GB RAM, mert ugye lent erre 0,5 lesz nekem, és processzor az 2,6 GHz-es, vagy megahertz, nem tudom ki, hogy hívja. A Winchesterem az egy 79 GB-os és egy 152-es, de nekem ez tökre elég. Látjátok is, még volt 100 GB helyedén, pedig van egy olyan sok játékom. És hát mi legyen még? És ez hát ennyi. Mondom a kérdéseket kommentbe várom. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Iratkozzatok fel és lájkoljatok. Sziasztok!